most. Csó! Szavazta, környezeti biciklitórán vagyunk, ahogy Laca megígérte, biciklizni fogunk. Elég rendes otthonős, trendi bicikli, ennyi még trendibb, de azt jelenti, ilyen rózsaszínes. De ekkora vagy nektek mutatni az utat, de ez lesz így a jó, hogy nem láttok majd sokat, mert remegtek. Ezek a bicikli, de ez nem is egyenes az út, megpróbálok valahogy vezetni, egy kézzel is, de jó, majd következő részt elveszed. Ha nincs kedvem most megállni ezt, elkezdjük akkor... Várjál. Figyeljetek! Akció! Megvan. Várjál, állítanom magam. Király! És akkor... Itt vagyunk a nem tudom milyen utcában. Jánost akarjuk végigjárni, nem tudom hány perces lesz. Lehet egy órás lesz. Legyünk ilyen nagy jampik. Hogy nulla kezezünk. Látjátok, nem fogom a kormányt. Balfaszkodok, mindjárt pofára esek. Tényleg nulla kezünk. Gyere, menjünk el balra. Ez is nekem kell venni, ezt is értitek? Ilyen rohadt kavicsos úton kell mennem. Jaj, de fog a fék! Le kellett kezdeni. Jó van. Jaj, lukaka, jaj! Kamerára figyelj. Figyelek a kamerára. Én majd anyám. Hát vegyük össze, kivegyünk, és szállítunk. Még Andót is megmutassuk nektek, akár. Teker, Jóska, teker! Jaj! Azt jelenti, melyik ország? Nem tudom. Keresztük én a bótot. Menjünk egyenlően. Balra felé, megy. Ja. Látjátok a vissza, hogy mellettük az a 86-ot. Nem tudom, én 174-et látok kiírva, de... De értem én. Ó, oda nézza! Fasz a hely lenne oda bemenni. Dzsungel videó. Itt kell menni a legutolsó utcával, ami azt hiszem itt már jobb oldalt. Ha itt elmennénk arra, akkor itt lenne a... Ja? Május 1-je van, úgyhogy ne lepődj meg, ha hallod. Hova? Oda? Nagyon toljuk neki! Majd arra is menjünk, gondolom. Jaj, az gazi! Nagyon. Ilyen kocsi viszi őket. Nem, hogy traktor. Ja, értem én. Merre? Menjünk balra akkor. Menjen kavicsos tart. Vedd át egy kicsit a kamot. Várjál. Jó. Most ezt hogy közben alig láttok valamit. De most gödrökön megyünk át. Hoppá, várjatok, nagy gödör. Jó. Jó. Megvan. Szóval jutott, veszik az utat. Szép is. Így megfogtam, jó. Ott bent áll. Úgy se láttál. Majd gödrök. Nézzel balra, meg jobbra. Szerintem jobbra. Tök biztos.
csinálj ötletem. Egyet volt volna, ami talán még kiszabad. Megcsér, mert tudom, hogy van. Szerintem is kell. De szerintem is elkezdődik. Keresik a boltot. Menjél jobbra. Azt utána itt jövünk majd vissza. Pont jó helyről kapcsolni. Kell. Szerintem majd. Jó, viszont aztán a rónat. Itt van! Itt a kis busz. Na, ennyi lett volna az első... Ennyi lett volna az első rész. Leszünk kicsit, azt folytatjuk. Ciao.